Ha egy olyan helyet keres, ahol a természet közelsége, a nyugalom és a páratlan panoráma találkozik, akkor tartson velem! Most a Balatonfelvidék egyik legkülönlegesebb pontjára, a Szentgyörgy-hegy keleti oldalára látogatunk. A Tapolcai-medence szívében, a lenyűgöző Szentgyörgy-hegy keleti oldalán található ez a 4822 négyzetméteres birtok, amely egyszerre kínál elvonulást, természetközeli életérzést és kivételes panorámát. A telek ideálisan lankás, gondosan karbantartott terület, amelyet két könnyen járható párhuzamos zsákutca határol. Ennek köszönhetően a környezet csendes és zavartalan, átmenő forgalomtól mentes. A birtok a Balatonfelvidéki Nemzeti Park területén fekszik, ahol a vulkanikus táj egyedülálló természeti értékei, köztük a híres bazaltorgonák teszik még különlegesebbé a környezetet. A telken villany- és ásútkút is rendelkezésre áll, a környező birtokok pedig kivétel nélkül igényes, rendezett szomszédságot alkotnak. A telken jelenleg egy felújításra vagy átépítésre váró épület található, amely számos lehetőséget rejt magában. A következő képsorokon olyan látványterveket láthatnak, amelyek azt mutatják be, hogyan nézhet neki ez a birtok egy igényesen megtervezett, a Balatonfelvidék építészeti karakteréhez illeszkedő otthonnal. A természetes kőburkolatok, a fahomlokzati elemek és a nagy üvegfelületek egyszerre biztosítanak modern megjelenést és harmonikus kapcsolatot a környező tájjal. Ezek a képek illusztrációk, ugyanakkor jól szemléltetik azt a lehetőséget és értéket, amely ebben a kivételes adottságú birtokban rejlik. Akár egy ilyen, panorámára tájolt, prémium minőségű otthon is megvalósulhat ezen a különleges helyszínen. A lokáció kiváló. Kisapáti központja és boltja mindössze 800 méterre található, Nemes-Gulács vasútállomása 1,5 kilométerre, Tapolca 3 kilométerre, míg a Balaton partja Szigliget irányában csupán 8 kilométerre érhető el. Ez a vidék nem csupán egy ingatlan helyszíne, hanem egy életérzés. Természet, nyugalom és páratlan panoráma minden évszakban. Amennyiben szeretné személyesen is megtekinteni ezt a különleges birtokot, vagy további kérdése van, keressen bizalommal. Találkozzunk itt a helyszínen személyesen.